pár hónappal ezelőtt itthon azt hiszem, hogy az elsők közt mutattam be nektek a ChatGPT-t, és azt, hogy mire is képes ez az AI eszköz. Amióta megjelent a ChatGPT, elárasztották az internetet az AI eszközök, amik képet generálnak, videót vágnak, vagy épp zenét komponálnak. Na, ezekből fogok szemezgetni a mai videóban, megmutatom, hogy hogyan tudod használni őket, és elmondom, hogy hogyan tudsz velük pénzt keresni. Na, mielőtt belevágok a videóba, kérlek engedjetek meg egy kis önpromóciót. Képzeljétek, elérhetővé vált a csatornámon a csatorna tagság, ami azt jelenti, hogy mostantól támogatni tudjátok a munkát, amit ezeknek a videóknak a készítésébe fektetek. A tagságért cserébe pedig jópofa kis funkciókat fogtok majd kapni a csatornámon. Előre is köszönöm mindenkinek, aki ezt megfontolja, és ennyi volt az önpromóció, nézzük a videót. Yes. Ice cream so good. A ChatGPT jelenlegi felhasználási módjai is már egészen széles körűek, és elképesztő belegondolni, hogy milyen lesz mondjuk majd 5 év múlva. De jelenleg, amit például csinálni tudsz vele, az az, hogy segít neked a szövegírásban, hát mondjuk megírja a szöveget helyetted, vagy mondjuk a fordításban, cikkek vagy iskolai beadandók készítésében, vagy mondjuk, nem tudom, marketing szövegek készítésében. A ChatGPT-t úgy kell egyébként használni, hogy beregisztrálsz az OpenAI weboldalára, itt mutatom is a képernyőn, és hogyha sikerült beregisztrálnod, akkor belépsz, majd megkeresed az alkalmazások között a ChatGPT-t. És itt legalul meg fog jelenni egy szöveges mező, ahova be tudod írni a kérésedet vagy az utasításodat. Megnyomod az Entert, és erre jönni fog majd valamilyen válasz. Hogyha azt mondom neki, hogy írjon egy 200 szavas esszét a skót szoknya történetéről, akkor pár másodperc alatt készíteni fog nekem egy ilyen írományt. Aztán utasíthatom arra is, hogy ezt az írományt fordítsa le mondjuk angolra. De mondhatom neki azt is, hogy írjon nekem egy kódot, például generáljon egy példa JSON fájlt egy ruházati webshophoz, amiben kilistáz 5 terméket. És megcsinálja. Vagy megkérhetem arra is, hogy adjon nekem ötleteket egy Facebook hirdetési kampányhoz. Az egésznek a lényege egyébként abban rejlik, hogy hogyan kérem őt meg mindezekre. A mondatok, amikkel utasításokat adhatok neki, az úgynevezett promptok határozzák meg, hogy milyen minőségű válaszok jönnek majd vissza. Na most, ebben az egész ChatGPT-s történetben többféle felhasználási terület is rejlik, attól függően, hogy mondjuk alap, haladó vagy felső fokon szeretnél foglalkozni vele. Egy alapszintű ötlet lenne az, hogy a ChatGPT segítségével megpróbálsz felépíteni valamilyen online üzletet. Ez foroghat például a tartalomgyártás körül, hogyha láttad egy korábbi videómat, amiben az online pénzkeresési lehetőségekről beszélek, akkor talán tudni fogod, hogy mire gondolok. Ennek az a lényege, hogy elkezdesz különböző e-bookokat gyártani, amiket aztán értékesíteni tudsz az Amazon Kindle Direct Publishing szolgáltatásával. Tehát, hogy nézne ez ki a gyakorlatban, megmutatom. Kiválasztod mondjuk témának a chili paprika termesztést, és azt mondod a ChatGPT-nek, hogy szeretnék készíteni egy 50 oldalas e-bookot a chili paprika termesztésről, javasolj nekem egy tartalmi vázlatot. És nézd, milyen szuper ez az egész, elkezdi és megír neked egy tartalmi vázlatot egy 50 oldalas könyvhöz. És hogyha ez megvan, akkor szépen megkéred arra, hogy adjon neked részletes tartalmat. Például mondhatom azt neki, hogy fejtsd ki kérlek tartalmilag az első fejezetet 2000 szóban, és bemásolom ide neki referenciaként azt a tartalmat, amit ő az első fejezethez javasolt. Majd kis gondolkodás után meg is írja nekem a chili paprika termesztésének a bevezetőjét. Majd ezt a lépést ismételgetve szépen meg tudod vele íratni a szöveget az összes fejezethez. Jó, persze érdemes átnézni majd a szöveget, mert lehetnek benne helyesírási hibák, meg néha a tegezés magázódás az nem annyira megy neki, szóval előfordulhatnak értelmetlen szavak, meg persze azért a valóságot se lehet ellenőrizni, de amint megmegy az ellenőrzéssel, a szövegedet bemásolod egy Google dokumentumba, beformázod,
letöltött PDF-ként, és már mehetsz is publikálni az Amazon Kindle Direct Publishing szolgáltatásának a segítségével. Amire meg szükséged lesz majd, az egy borítókép. De most már ehhez sem kell grafikust keresned, mert egészen elképesztő képgeneráló mesterséges intelligenciák vannak a piacon. A ChatGPT-nek van egy kis tesója, amit úgy hívnak, hogy DALL-E, és képeket tud generálni. Mellett érdemes még megnézni egy pár másikat is. A Midjourney az egyik legnépszerűbb, elképesztően életű dolgokat tudsz vele készíteni, de sajnos fizetős. Helyette egy jó alternatíva lehet a Blue Willow nevű cucc, amit ugyanúgy működik, mint a Midjourney, Discordon keresztül lehet használni, és mondjuk például ki tudod próbálni anélkül is, hogy fizetni kéne érte. De majd később a videóban megmutatom, hogy működik. Én most a demonstráció kedvéért a Microsoft Bing chatbotját fogom használni, azért, mert ez teljesen ingyenes, tehát tényleg bárki hozzá tud férni, és meg fogom kérni, hogy adja nekem egy chili paprikás képet a könyvem borítójához. Ez amúgy tök ugyanúgy működik, mint a ChatGPT, szöveges utasításokat kell neki adni. Azt mondom neki, hogy készíts nekem egy képet, amin egy valódinak tűnő chili paprika van. És generált is ide nekem 4 darab chili paprikás képet. Ha mondjuk annyira nem vagy megelégedve velük, akkor kérheted, hogy finomítsa tovább őket, vagy generálhatsz újakat, vagy ki is választhatod valamelyiket, és kérheted azt is, hogy azt próbálja meg tovább finomítani. Aztán a fotót, amelyik tetszik, le tudod tölteni, Canvában ráírod a könyvnek a címét, meg amit meg kell, és így már fel tudod használni az e-bookod borítójához. A legszuperebb ebben az egészben, hogy a mesterséges intelligencia által készített képeket nem védi szerzői jog, vagyis szabadon felhasználhatóak. A chili paprika termesztéséről szóló szuper kis e-bookodat pedig az Amazonon keresztül tudod értékesíteni, ahol ezt megvásárolhatják digitális letöltésként, de kinyomtatva is megrendelhetik. Az a szuper az Amazon szolgáltatásában, hogy egyáltalán nem kell foglalkoznod a logisztikával, ők legyártják a könyvet, kiküldik a megrendelőnek, majd az eladási árból le fogják vonni ennek a költséget. A bevétel többi része pedig a tiéd. Amivel viszont majd foglalkoznod kell ebben az esetben, az a reklámozás, vagyis az, hogy az emberek megtalálják a könyvedet. Ezt is megteheted többféleképpen, reklámozhatod mondjuk egy saját blogon keresztül, vagy egy TikTok csatornán keresztül, de fizethetsz is a reklámért, például a Facebookon vagy az Instagramon. Ugye említettem már az előbb, hogy annak függvényében, hogy milyen utasításokat, vagyis milyen promptokat adsz a mesterséges intelligenciának, különböző eredményeket fogsz majd kapni. Ez az egész prompt témakör egyébként annyira összetett, hogy már egy teljesen új kompetencia megszületését is elhozta, ezt pedig így hívják, hogy prompt engineering. És ez visz el minket egy haladóbb felhasználási mód, illetve pénzkeresési lehetőség irányába. Szóval ez gyakorlatilag azzal foglalkozik, hogy megpróbálja az üzleti környezetben használt mesterséges intelligenciákat finom hangolni az adott üzlet igényeire. Ami egy nagyon jó tanácsadói munka lehetőséget teremt azoknak, akik képesek a cégeket segíteni a saját mesterséges intelligencia rendszereik kialakításában. És mivel tudom, hogy sok programozó követi a csatornámat, ezért ki akarok térni egy picit a ChatGPT profi szintű felhasználási lehetőségeire, aminek a kulcsa a ChatGPT API-jában rejlik. Amit föl tudsz használni, be tudod építeni a saját weboldaladba vagy alkalmazásodba, vagy aminek a segítségével akár egy teljesen új digitális terméket is létre tudsz hozni. Ennek is többféle use case akad, építesz például egy chatbotot, ami megválaszolja az adott weboldal látogatóinak a kérdéseit, vagy csinálsz egy virtuális asszisztenst, akivel hangalapon lehet beszélgetni, de olyasmiket is láttam a demók közt, hogy kód ellenőrző eszköz, újságcikkgenerátor, vagy termékajánló valamilyen webshopban. Hogyha pedig ki tudsz találni egy egyedi felhasználási módot, akkor megfontolhatod egy saját startupnak az indítását. Akkor hadd beszéljek egy picit még a képeket generáló mesterséges intelligenciákról, szóval a Midjourney, a Blue Willow, vagy az előbb bemutatott Bing képek féle eszközökről. Tehát, mint mondtam az előbb, az ezekkel készített képeket nem védi a szerzői jog, magyarul szabadon felhasználhatóak. Ez azért elképesztően szuper, mert így nem kell fizetned másoknak azért, hogy ők egy grafikát készítsenek neked, hogyha ezt te nem értesz, és amiatt csak kell aggódnod, hogy valaki majd beperel, mert egy olyan grafikát használsz, ami másé.
Bár most, hogyha jobban belegondolok, akkor talán mondjuk ez is lenne a hátránya, mert te se tudsz majd senkit beperelni, hogyha valaki ellopja a grafikát, amit így készítettél. És hogyha néztétek a korábbi videóimat az online pénzkeresés kapcsán, akkor tudjátok, hogy mit gondolok a Redbubble-ről, meg az I Love Polo-ról, és talán ki is találjátok, hogy mire használhatjátok fel ezeket a képgeneráló mesterséges intelligenciákat. Például megpróbálhattok értékesíteni saját grafikával ellátott pólókat, telefontokokat vagy nyomtatványokat. Hogy működik ez? Felmész mondjuk a Blue Willow oldalára, beregisztrálsz náluk, kapsz egy meghívót a Discord csatornájukra, várnod kell 10 percet, aztán el tudod kezdeni használni. Bemész valamelyik Rookie nevezetű szobába, és beírod neki mondjuk a következő promptot. Perjel Imagine, és én azt mondom neki, hogy készítsen egy narancsárga krakent, ami egy kapitány sapkát visel. Vársz egy picit, amíg elkészül a képed, közben meg tudod nézni, hogy mások miket generálnak, majd, hogyha megvan a grafikád, akkor azt letöltöd, és már indíthatod is a saját pólóboltodat. Szerintem tök jók lettek, nekem ez tetszik a legjobban. Tudok kérni belőle még variációkat is. De nem muszáj pont online kereskedésben gondolkodnod, a mesterséges intelligencia társad lehet abban is, hogy mondjuk affiliate marketinggel keres pénzt. Bár itt egy picit más a megközelítés. A Pinterest lenne az oldal, ahova figyelemfelkeltő képeket töltenél fel. Mondjuk megkéred az AI-t, hogy adjon neked konyhát ábrázoló képeket. Beírom neki a promptot, ez sajnos csak angolul megy, Imagine, és azt kérem tőle, hogy generáljon nekem egy realisztikus képet egy kényelmes konyháról, aminek van egy csomó dekorációja. Várok pár másodpercet, és készített is 4 konyhát megjelenítő képet az utasításom szerint. Hogyha sikerül generálnod valami szép és reális fotót, akkor azzal a következőt tudod csinálni. Először is be kéne lépned az Amazon Affiliate programjába. Majd kikeresel az Amazonról olyan berendezési tárgyakat, vagy konyhai dekorációs cuccokat, amik egy olyasmi stílusban vannak, mint amit a általad generált képen lehet látni. Tehát mondjuk keresel ilyen székeket, meg lámpát, meg szőnyeget, meg nem tudom, étkezési eszközöket, akármit. Összegyűjtöd ezeknek az affiliate linkjét, majd beregisztrálsz a kit.co nevű oldalra. Itt link gyűjteményeket lehet készíteni mindenféle témában, tehát például tudsz csinálni egy olyan gyűjteményt, ami egy barátságos hangulatú konyhai kellékeket tartalmaz. A forgalmat, a látogatókat pedig a Pinterestről fogod tudni ide vonzani, ezért kell az a szép kép, amit a mesterséges intelligencia generált az elején. Felrakod a Pinterestre a szuper konyhafotót, az emberek imádják nézegetni ezeket, belinkeled alá a kit.co oldaladat, ahol egy gyűjteményt találnak a különböző hasonló stílusú konyhai eszközökről, és várod a látogatókat. A lényeg, hogyha valaki megvásárol bármit is a te affiliate linkeden keresztül, akkor te jutalékot fogsz kapni ebből a vásárlásból. Nem biztos, hogy 2 nap alatt milliómos leszel belőle, de ez egy egész jó kis passzív jövedelemforrás lehet, amit gyakorlatilag egyszer kell beállítanod, és utána megy saját magától. Fú, tökre hosszú lett ez a videó, pedig még felét sem mondtam el egyébként azoknak a mesterséges intelligencia eszközöknek, amikről beszélni akarok, úgyhogy azt hiszem, hogy ezt itt most abba hagyom, és készíteni fogok egy második részt is, amiben bemutatom nektek a weboldalakat gyártó, videót vágó, illetve zenét komponáló mesterséges intelligencia eszközöket is. Hogyha bármi kérdésetek vagy kommentetek van, írjatok nyugodtan egy hozzászólást, igyekszem rá válaszolni. Hogyha tetszett ez a videó, nyomjatok neki egy lájkot, és hogyha támogatni szeretnétek, akkor kérlek csatlakozzatok a csatornámhoz.